Ez volt az első amerikai vadászgép, amely közel 700 km/h sebességet tudott már 1940-ben. Tehát ez egy brutálisan gyors vadászgép volt, és a japánok egyébként fütyülő halálnak becézték, mert egyszerűen képtelenek voltak lelőni. Viszont a Corsair nagyon sok japán vadászgépet tudtak lelőni a II. Világháborúban. Nagyon-nagyon sikeres modell volt ez. Az Alpha Jet egyébként az nem is egy igazi vadászgép, az gyakorlatilag egy kiképző repülőgép volt inkább, mint sikeres vadászgép. A 70-es évek elején kezdték el a gyártását, és inkább kiképző gépnek használták, mint valami életveszélyes vadászgépnek. Inkább a Corsair az, amit ennek a gyűjteménynek a különleges példája. Ezeket a bombázó gépeket. Hát a B-25 kicsit különleges ez az ezüst színű gép egyébként, amit B-25 Mitchellnek nevezünk, az William Mitchell dandártábornokról kapta a nevét, aki az 1900 akció volt a II. Világháborúban, amikor az amerikaiak földháború meghosszulásáért szerveztek egy támadást Japán ellen. 1942. április 18-án 16 darab ilyen repülőgép indult el Japán fele, hogy megtorolják Pearl Harbort, és ott egy sikeres bombázást hajtottak végre a 16. mutatja, hogy ez a gép gyakorlatilag